Köszöntöm Önöket! Akkor hallanak engem. Nagyon jó. No, először is szeretném mondani, hogy a felvétel már megy. Látom, hogy szépen lassan szaporodik a résztvevők száma. Most az ismerős nevek és arcok miatt, meg a tanulmányi osztállyal megbeszéltek miatt arra a következtetésre jutottam, hogy mi már ugye az előző fél évben találkoztunk, hogy ez így van-e mindenkivel. Igen. Jó. Igazából mondtam Önöknek a filozófia során, hogy úgy érzem, hogy nem vagyok könnyű helyzetben, mert ugye a filozófiát el kéne Önöknek mondanom néhány órában, amit aztán mások meg több évig tanulnak, és traktátusait pedig hosszú-hosszú fél éveken keresztül. És akkor örültem, én nem tudtam, hogy Önöknek lesz folytatás logika néven. Nem is tartom túl szerencsésnek az elnevezést, és erről fogunk egy picit beszélni, aztán utána pedig gyakorlati kérdésekkel folytatjuk. De mégis örülök, hogy Önöknek van egy kis folytatás, mert akkor rá tudunk kötni ezekre az alapvetésekre, amit így Arisztotelészékig el tudtunk menni. Sokat filozofáltam azon, csak most észszerű legyek, hogy közben kaptam meg az e-mailt, hogy nincs csatlakozási link, de azt láttam a falon is, úgyhogy gyorsan létrehoztam. Szóval, hogy sokat gondolkodtam azon, hogy mennyire menjünk történeti szempontból, nyilván egyfajta történetiséget be kell tartani, de hogy mennyire folytassuk úgy, hogy akkor itt most még belevágunk külön Szent Ágostonba, szétszedjük őt, aztán folytatjuk a zsidó és arab filozófusokkal, csak úgy érintőlegesen, aztán Ágoston, Tamás és társaik. Rájöttem, hogy úgy akkor ugyanolyan lassan haladnánk, mint a filozófia során. Ezért én azt gondolom, hogy most már meggyurmáztuk őket annyira, meg az alapfogalmaikat, hogy ugye a filozófia alapvetés, tehát alapfogalmaival nagyjából egészében tisztában vannak, és akkor most sokkal inkább mehetünk témák szerint. De mik legyenek ezek a témák, és akkor ott majd megemlítünk visszatekintve Arisztotelészékre, Platonikra, és még előbbre, meg előre tekintve is más filozófusokra, úgy mondjuk előre tekintve, hogy mondjuk nem szedjük szét Kantot teljes mértékig, csak amennyiben ide tartozik. És így, ha fölmerül olyan fogalom, vagy olyan személy, amit nem értenek, akiről többet szeretnének tudni, akkor ott konkrét kérdés mentén arra a konkrétumra megkeressük a választ, de nem nincs arra mód, hogy itt most mindenkit külön-külön bemutassunk. Igen, és akkor ehhez kapcsolódnak a gyakorlati kérdések, rögtön a jegyzet. Továbbra is azt mondom, hogy olvasgassák a Tulainak a Filozófia történeti vázlatok című kis jegyzetét, hasznunkra válik. Ott ő szétszedi ezeket a filozófusokat, aztán, de mégis lesz egy más jegyzet, ez még nincs kész, illetve hogy több vázlatom van ezzel kapcsolatban, de teljes konkrét jegyzet még nincs, ezért továbbra is javaslom, hogy jegyzeteljenek, hallgassák vissza a felvételt. Mindig kézvezető lehet Önöknek a Tulai-féle filozófia történeti vázlatok, vagy egyéb más ilyen alapvető jegyzetek, amiket eddig is ajánlottam, de fogok csinálni Önöknek egy konkrét jegyzetet, mint ahogy mi ez a menedzsment szakon az etikásoknak. És készítettem egyet, ez tehát időre el fog készülni, időben készhez fogják kapni, de addig is, amíg nem készül el, addig mondom, a Tulai-féle filozófia történeti vázlatokat és egyéb más jegyzeteket, illetve esetlegesen az órán saját kezüleg írt jegyzetüket tudják használni.
És akkor gondolkodtam, hogy mi mentén menjünk tovább. Miért kell önöknek logikát tanulni? És a logika különben is nehéz dolog, mert egyébként ha abban az értelemben veszem a logikát, ahogy arra mindenki hasból gondol, akkor ahhoz én magam sem különösebben konyítok, mert ugye matematikai logikára gondol mindenki, azt pedig aztán pláne nem tudnám magamnak megmagyarázni, hogy mi köze a pszichológusoknak a matematikai logikához, de csak annyira, mennyire bármilyen szakon az általános műveltségnek a része is kinek milyen szinten van, vagy eltérő módon van a húszadlagos érdeklődési körében. Szóval, hogy itt a filozófiai logikát, tehát igazából nem is jó a szó, hogy logika. Ez sokkal okosabb lett volna metafizikának vagy ontológiának elnevezni, majd jól ki fogom oktatni a lengyelországi, nem tudom én, tanmenet készítőket, de hogy fogom. De alapvetően ontológiát, metafizikát, tehát ismeretelméletet, lételméletet kell ez alapján, a néhány alkalom alapján végigvennünk, és kötni majd azokhoz, amik elhangzottak. Tehát jegyzet az alapvetően így lesz, és akkor nagyjából metafizikai és ontológiai témákról fogunk beszélni. Mondom úgy, hogy ezeknek egy része már ismerős lesz, hiszen érintettük őket, de más későbbi filozófusok gondolatvilága is benne lesz, tehát nagyjából a filozófiai mai álláspontját fogjuk végigvenni, tehát ilyen értelemben a mi életünk, hát nem tudom én, filozófiai gondolkodásához a legközelebb álló ezeken a sokrétű filozófusok által megszült gondolatok szűrőjén keresztül, hát eszenciálisan kinyert gondolatok mentén fogunk itt közösen gondolkodni. Ezt a barokkos körmondatot, ami egy szecessziós női karra ráfért, ezt értették, akkor már mindent fognak érteni. Mire elkezdtem valahol, és belekeveredtem saját szavaimba, beértik talán. Szóval, a vizsgáról szeretnék, itt a Stumpf Zsuzsanna szeretne csatlakozni, de hol tudom én őt beengedni, ugye? Hát nem tudom, én meg kell próbálnia még egyszer, vagy hogy is van ez? Ja, Istenem, mindig ilyen technikai vackokkal kell foglalni. Hát mindegy, lecsúszott róla, nem tudom, hol kell engedélyezni. Én bizonyisten rányomtam volna, de addigra eltűnt. Egyébként pedig senkit nem engedhetek be a tanulmányi osztály iránymutatása szerint, aki nem a tanulói e-mail címével akar bejelentkezni. Úgyhogy vigyázzanak arra, hogy amikor nekem e-mailt írnak, én minden e-mail címről kapott levélre igyekszem válaszolni. Tehát ha nem kapnak választ, az mondjuk időhiány, vagy ilyenek, vagy annyi levél jön, hogy nem veszem észre, mert ugye mindegyik tantárgy hallgatói arra az e-mailre írnak, ugyanarra az e-mailre írnak, és baromi sok jön, tanulmányi osztálytól is, és mindenkitől, és van, hogy elveszek bennük. Tehát, hogy az e-mail tekintetében, a válaszadás tekintetében az mindegy. De erre a kurzusra csak olyat engedhetek be, aki a tanulói e-mail címével jelentkezik. Úgyhogy vigyázzanak, hogyha mást használnak, akkor tehát figyeljenek arra, hogy melyikkel akarnak bejönni. A vizsgáról akartam mondani, hogy most már sok-sok hallgatóval való kapcsolattartás, illetve most már nem tudom, hanyadik vizsgaidőszak, hanyadik vizsgájának tapasztalata megmutatta, hogy azért ez a Google űrlapos vizsgáztatás az nem a legjobb, de egyelőre ez van, és ez is marad ebben a fél évben is.
most már a gyerekbetegségeken remélem, hogy átestünk, hogy akkor most itt lehet-e több választ adni, vagy nem lehet, hogy ott a körnek kell lenni, meg nem a kockának, és én nem tudom én, erre majd igyekszem figyelni. Tehát a rendszere az továbbra is űrlap lesz, viszont ugye azt talán önöknek, etikán biztos, hogy beszéltem erről, de önöknek is mondtam, hogy volt egy kis nehézségem, hogy vagyok én mindenkivel szemben tisztességes. És akkor ugye az, hogy több vizsganap, vagy több vizsgaalkalom lehetséges, és de akkor mondok konkrétumot, hogy ugye rögtön az első vizsgán volt az, hogy nem lehetett ugye a több választ adni. Akkor így gyorsan mondtam, hogy e-mailben küldjék. Rendben van, és sokan beküldték e-mailben, vagy hát mindenki beküldte e-mailben, aki részt vett, de közben meg beküldte ugye azt a hibás vizsgalapot. De időközben ugye nagyjából egy 45 perc után meg tudtam javítani az űrlapot, és akkor van, aki még úgy adta be, hogy nem lehetett több választ adni, van, aki meg beadta úgy, hogy már meg tudott jelölni több választ, de azért még ő is küldte az e-mailt. És akkor egy dilemmában voltam, hogy jó, most akkor melyiket vegyem figyelembe, és akkor azt gondoltam, hogy amelyiket előbb küldte be. Hát, de hogy az úgy mégsem egészen jó, akkor mit csináljak, és igazából azt csináltam, hogy baromi az első vizsga alkalmat, az baromi nehéz volt javítani, mert folyamatosan kellett játszani, hogy ja, és igen, olyan is volt, aki hibásan is beküldte, már javítottan is, de még e-mailt is küldött. Most akkor neki melyik válaszait, és egyébként itt néha a saját magával ellentmondásba keveredett, hogy mondjuk amit beküldött 55-kor, abban megadta a 3 helyes választ, de utána eszébe jutott, hogy hát akkor ő még beküldi még egyszer, és akkor rá 10 perc múlva beküldte újra, abban már kihagyott. Jó? Tehát akkor már biztos, hogy a javításon, tehát a több válasz lehetőség megadásán túl voltunk, tehát akkor már lehetett, de most akkor melyiket legyen figyelembe? Igazából, ha nagyon ilyen főiskolás módon gondolkodnék, akkor azt mondanám, ugye, hogy is van ez? Tehát van mondjuk 4 jó válasz lehetőség, és abból 3-at jól jelöl, 1-et rosszul, akkor ugye az csak 2 pont, mert ugye le kéne vonni a rossz válaszért 1 pontot. Én ezt soha egyik alkalommal sem tettem meg, hanem azt csináltam, hogy 3-at. Tehát ugye az az egyszerűbb, hogyha 4-et adhat meg, de ő 3-at jelöl be, és az mind a 3 jó, akkor egyértelmű a 3 pont. De ha 4-et adhat meg, 3 jót jelölt be a 10-ből, és 1 rosszat, akkor ugye 2 pontot kell adnom. Ezeket én mind nem így jártam el, hanem a legpozitívabban. Sőt, olyat is csináltam, hogy ha az e-mailjében még össze tudtam neki kaparni 1 pontot, akkor bizony Isten megadtam mindenkinek. Ennek ellenére jöttek, ha azt nem merem állítani, hogy számon kérés hangnemét is felvető e-mailek vagy jelzések, de minden esetre értetlenkedésekkel találkoztam, és akkor kicsit ott nem esett jól, hogy én nagyon próbáltam mindenkinek. Aztán olyan kérés is volt, azt már nem emlékszem, hogy teljesítettem-e végül 5 hullafáradtságomban, vagy nem. Ugye megosztottam a ponthatárt, hogy mettől meddig A, mettől meddig és tovább, és akkor több hallgatótól is kaptam, hogy ő még ott magának számolt 1 pontot. És több ilyen e-mailt is kaptam, és egynél biztos vagyok benne, az határozott emlékszem, hogy egynél ennek megfelelően módosítottam is, hogy a többinél megcsináltam, nem tudom megmondani, nem emlékszem rá, mert utána még 2 vizsga alkalom volt, meg ugye még más tantárgyam is volt, és ott is több vizsga alkalom volt, úgyhogy nem volt egy egyszerű menet ez. De itt is úgy voltam vele, hogy igyekeztem megfelelni a hallgatónak, és akkor megadni neki azt az 1 pontot,
Mindannak ellenére, hogy nyilvánvalóvá tettem a ponthatárokat, és ő is láthatta, hogy az a pont az abszolút nem változtat a jegyén, de annyiban aláírom, hogy igaza van, az igazságosság az így kívánta, azt a pontot ő elérte, akkor legyen neki megadva, bár a jegyén semmit nem változtatott. És akkor a vizsgarendje az úgy módosul, hogy ugyanúgy 3 vizsga lehetőség van, pontosabban ne vezessen őket félre, mindenkinek 2 vizsga lehetősége van, de 3 időpont lesz. Lesz az úgynevezett A meg B vizsga, és lesz a pótvizsga, az kinek pótvizsga, kinek javítóvizsga. Akkor kezdjem a javítóvizsgával, hogy azért mondtam, hogy kinek pót, kinek javítóvizsga, hogy fölvetődtek olyan szempontok is, hogy mondjuk valaki B-t kapott. Hogy az még most itt nekifuthasson-e így sok, amikor választhatott, ugye, hogy melyik vizsgán kíván részt venni, hogy akkor most ő javíthasson-e, vagy legyen mondjuk egy százalékarány, vagy ponthatárarány, vagy nem tudom, én azt mondjuk, hogy a magyar jegyekben számolva 3-asig javíthat, 3-astól fölfelé nem javíthat. Nem, mindenki javíthat, így az igazságos. Ha valaki éppen az alsó, az 5-ös, tehát az A érdemjegynek a legalacsonyabb ponthatárát érte el, és neki ez az érzék, mi ez a önértékelését zavarja, hát akkor legyen lehetősége elérni a 100%-ot, és aki mondjuk B volt, annak átkapni, aki meg mit tudom, F-t kapott, vagy FX-et, vagy F kapott, akkor az meg jöhessen följebb, és nyilván aki FX-et kapott, az mindenképpen, mint pótvizsga részt vehessen, és írhasson egy nagy át. Tehát ez így lesz, de annyival egyszerűsítve a saját, tehát önöknek is világosabb keretek ezek, igazságosabb is mindenkivel szemben, és nekem sem bonyolítja meg annyira az életemet. Tehát lesz egy A vizsgaidőpont és egy B vizsgaidőpont. És az első, meg fogjuk ezt közösen beszélni, hogy mikorra, tehát idén december 72-éig mindenkitől kell kapnom egy e-mailt, vagy az osztálybizalmi ír nekem egyet, az lenne a legjobb, és azon változtatni nem lehet. Tehát, hogy ő az A vizsgaidőpontot, vagy a B vizsgaidőpontot választja. És ezen nem lehet változtatni. Ha valamiért mégse jó neki, ő átmondott, de nem tudom, cigány gyerekek potyognak, bocsánat, nem szabad ilyeneket beszélni, tehát, hogy rózsaszín hó jön az égből, és neki a B lenne a jó, hát nem lehet a B neki, akkor majd találkozunk a javító vizsgán, és az lesz az ő vizsgája. Tehát ez így tisztességes, tehát mindenkinek 2-szer van módja vizsgázni, egyszer vizsgázni, és egyszer javítani. Itt is látják, nem egészen igazságos ez a rendszer sem, mert mondjuk A vizsga és B vizsga időpont se jó neki, és akkor csak a pótvizsgára tud jönni, de ott már 4. lehetőség nincs. Ennyit be kell nyelni a rendszernek, hogy átlátható legyen, de ez még mindig tisztességesebb, mint az, hogy valaki A-t is, B-t is próba szerencse, mert tudják, hogy úgysem nagyon változtatok a kérdéseken, esetleg a sorrendjén, és akkor igazából ő már jól ismeri a kérdéseket, és gondolkodás nélkül kattint, és akkor nem olyan jó, akkor még a pótvizsgán is. És ez nem tisztességes azzal, aki tényleg megszakadt azért, hogy a valamelyik 2 fővizsgaidőpontot el tudja érni, és ezért szabít vett ki, vagy a gyereket a szomszédnénire bízta. Ezt okoskodtuk ki a tanulmányi osztállyal. Jó, akkor ehhez van-e bármiféle kérdés? Nincsen. Egyéb kérdés? Akkor én kérdezek, hogy vannak? Milyen órájuk volt most? Ma már csak nem lesz utánam órájuk, hát mi is 8:45-kor fejezzük be.
Erika olyan szépen mosolyog, Krasznai Erika, mondjon valamit, milyen órájuk volt? Miért pont én? De nincs látom, hogy mondjon. Jó, hát szeretettel üdvözlöm. Nem volt ma óránk. Nem volt ma órájuk. Csak önre koncentrálunk 5-től 4-9-ig, feszültem. Akkor azt fogjuk csinálni, ja igen, és akkor rögtön elnézést is kell kérnem, hogy a múltkori vizsgálat, ja azt is meg kell beszélnünk, szóljanak, hogy ugye ez igazából a második óránk, ami az első. Ugyanis nem akarom önöket ezzel traktálni, meg lehet, hogy említettem is már, van egy kicsi ketyegő ritmuszavarom, és hát ez nem is olyan kicsi, de most már igazán vissza tudtam fogni, de még az ilyen időváltozások nagyon hát meg tudnak lepni, és én már arra készültem aznap, hogy elmondom önöknek, hogy az én jóságos osztályvezetőm, beléptem reggel 8 előtt 2 perccel az irodájába, és azzal fogadott, hogy szervusz, ma 2-kor elmész haza, mert tanítasz. Azon mondjuk elgondolkodtam, hogy ő ezt honnan tudja, hogy én tanítok, mert nem beszéltem meg vele, hiszen hát ugye mikor? 18:40-kor kezdtünk volna, tehát nem kellett volna rendesen korábban eljönnöm a munkáimról, és határozottan emlékszem, hogy ezt nem beszéltük meg. Nem baj, ő biztos jós, de hogy fizetésemelést, mi ez, veszélyességi pótlékot, és nem tudom, mit nem tud nekem adni abban az őrületben, amiben pár hónapja, hát meg úgy általában, de pár hónapja különösen van az osztályon belül a mi részterületünk, úgyhogy ezzel tudja meghálálni, hogy menjek haza, és készítsem a szívemet önökre. És így is volt, és körülbelül egy órával a kezdés előtt úgy álltam a konyhában, és talán valami vizet töltöttem magamnak, tessék enni, nem mást, és a víztől elkezdtem, nem a víztől, és nem is valami mástól, de büdösül elkezdtem dülöngélni, és olyan kétségbe esettem, ez itt elkezdett kapálózni, és akkor én rájöttem, hogy igazából már amikor elkezdődött az óra, akkor már kezdett ez lejjebb menni, vagy amikor elkezdődött volna az óra, de ez ilyenkor annyira elfáraszt, hogy totálisan indisponált lettem volna, úgyhogy így is eleget löködött maguknak, hát még akkor, ilyet tartottam becsületesnek, hogy akkor nem tartjuk meg azt az órát, viszont meg kell tartani. Részt vesz, aki tud, aki nem, az meg visszahallgatja, de azt majd ki kell találnunk, hogy mikor legyen. Én alapvetően rugalmas vagyok, beszéljük ezt meg. Ugye a következő óra aztán 9-én lenne, ugye? Itt volt az előbb a papírom, de nincs itt. De igen. Jó, akkor ez nem is tudom, mi ez itt. Jó, az a lényeg, hogy 9-én lesz, tehát csinálhatjuk azt is, hogy 9-éig valamelyik nap ezt bepótoljuk. Igen. Szóval segítsenek nekem, hogy ugye Arisztotelész volt az, akinél abba hagytuk. Legalábbis a filozófiát. Tehát, hogy nem nagyon kapálóztunk bele másba, ugye? Tamásékba, Ágostonékba, jól emlékszem, mert különben akkor biztos a vizsgakérdés is lett volna belőle. Egyébként akkor rögtön ajánlanék néhány könyvet, de nem kell, tehát úgy értem, de én nagyon örülnék, hogyha ez egyszer ezek közül valamelyik a kezük közé kerülne. Csak ha már ezt a tantárgyat tanuljuk, vagy tanulják, akkor jó, ha ezeknek a magyar nyelven elérhető szakirodalmai legalább egyszer hallanának róla, vagy esetleg tényleg ott lenne a polcon, és majd ott nyugdíjas éveikben a híradó helyett ezekből olvasgatnának. Bolbelic Pálnak a Metafizika alapjait ajánlom. Ezt a Jelkiadó adta ki 2000-ben, és Weissmár Bélának WEI2S és már, és az újja már, hogy nincs ékezet és HR a vége, Weissmár Béla ontológia. Ezt a
ez egy számízdatkiadás, azt hiszem, és ez 92-ben jelent meg, illetve a jól ismert Tulai Alfrédnak a Lételmélet, magyarul ontológia, de szó szerint ez a címe, hogy Lételmélet, ez pedig Budapesten. És hogyha most itt hátra nézek, lehet, hogy ezek közül többet meg is tudok fizikailag mutatni. Nem keresgélem sokáig, ha megtalálom, hanem akkor a Wolberisznek meg kell lennie az egész bizonyos, de most nem látom. Ez nem az, de ez is, akkor ezt is ajánlom szeretett, ezt már lehet, hogy mutattam. Ez a Wolberitz Lét és Koszmosz, ez is egy jó kis könyvecske. És egyébként olyanokról beszél, amikről most fogunk majd, nem sokára. Tehát ez is jó. Most visszateszem, mert különben föltordosul a... Aztán meg akartam önöknek mutatni, meséltem tiszteletlenül azt mondtam a Kecskés Pálra, hogy a Kecskés Pali bácsi, de ezt igazából meséltem, hogy miért mertem magamnak megengedni, és ugye ugyanaz a könyve én bizonyítan nem akartam itt a képernyőt elhomályosítani mögöttem, de nem tudom, ezt most ennek a mozaiknak az eltávolítása, akkor én most vagy ezek mi ez? Vizuális effektek alkalmazása, na most ebbe kiválasztjuk. Megjelenés. Az meg, figyelj meg. Nem tudom, mit hallottam, nem is biztos, hogy akarom. Jó, tehát, hogy azt szeretném meg, a hátterek, igen. Így, mert így nem fogja be. Nagyon ügyes voltam, nem, de bár. Itt van neki ez a bölcselet történet főbb vonásaiban, ezt a Gede testvérek adták ki, róluk nem a kiadó egyéb munkásságáról nem szeretnék véleményt mondani, de tök jó egyébként, hogy hozzányúltak olyan alapművekhez is, mint a Szent Tamás Summája, ezt mondtam önöknek, és ez a keresztény és konzervatív gondolkodók nevű, hogy mondják ezt? Sorozaton belül jelent meg. Ez egy teljesen reprint kiadás, tehát érdemes ezt is egyszer megvenni. Parancsoljon, Sarolta. Jó napot kívánok, tanár, legyen kedves még egyszer a Weissmar Béla címét, illetve könyve címét mondani. Weissmar Béla ontológia. Köszönöm szépen. De ezek mondom, nem azok, nem kérem önöktől, hogy most otthon olvassák el a következő órára, csak egyébként tényleg legalábbis jó lehet, hogy hazabeszélek, én azt gondolom, hogyha az ember ezeket a filozófiai alapvetéseket elsajátítja, mármint a kifejezéseket, és nem tudom, meg egy kicsit ezt az átvitt gondolkodást, akkor ezek lehetnek érdekesek. Nyilván egy ilyen Kecskés Pált sem úgy kell olvasni, kivéve, ha ebből vizsgáznak úgy, hogy mit tudom én, éveken keresztül tanulják a filozófián, hogy akkor otthon ülök és egy végtébe olvasom, hanem kinyitom egy-egy embernél, és amennyi türelmem van egy kávé mellett, most elolvasom nem tudom én a feminista úttörő, ebben most pont nem lesz feminizmus, mert annál kicsit régebbi a könyv, mármint az eredeti mű, de hogy mit tudom én Arisztotelészről, vagy Kantról, vagy kiről, vagy Heideggerről egy picit olvasgatok. Jó. Meg még közben úgy is fog eszembe jutni még könyv. Még mielőtt megint belecsapnánk a retróba végre, azért kérdezem, hogy az előző fél év során említettem filmeket, mutattam egy pár videót, lehet, hogy ismétlem magam majd, hogyha ezeket mondom, akkor nézzék el nekem, mert nem tudom már, hogy kinél mit mondok, vagy melyik órán hangzott el.
De én kérdezem, hogy van-e, amit megnéztek ezek közül a filmek közül, és most bárki, csak nem kérem, hogy itt ilyen olvasónaplót mondjon belőle, csak ha annyit akar közölni, hogy igen, ő megnézte, és ezt a filmet, annak itt tudnék örülni. Nem? Hát nem igaz, hogy a Netflix az mindig beelőz engem, hogy az nem ő, mint amit én mondok. De egyébként talán még is van olyan film, amit tudnék önöknek ajánlani. Segítsenek, ez a Varsány Élit megnézte a Párizs, Texast. Ugye ott szép volt? Csak egy lájkkal legalább, hogy tetszette vagy nem. Érdekes volt, jól volt. Azt azért is ajánlottam, mert ugye ott azért felmerül a felelősség kérdése, tehát a szülői felelősség kérdése. Nem is kicsit, hát az egész film erről szól. De hogy a megbocsátás az nem elkenése a dolgoknak. Újra szabadkozom teológusi megjegyzéseim miatt, de hogy szabadkozom, hiszen ágában nincsen, de ugye mondtam önöknek már, hogy amikor van az a rész, hogy meg akarják kövezni a házasságtörőt, akkor ott ugye nem sikálják el a bűnét, hanem hogy mi van. Mondd csak, mi van? Senki sem dobott rád követ? Senki sem ítélt el? Én sem ítélek el, de menj, de többet ne vétkezzél. És hogy az nagyon fontos dolog, és pszichológusként, amikor majd emberi sorsokon kell gondolkodni, és emberek tárják föl lelküket, és mondjuk küzdenek azzal, hogy nem bírnak maguknak megbocsátani, vagy másnak megbocsátani. Ugye, hogy nagyon kell vigyázni, hogy attól, hogy én felsorolom azokat a tényezőket, okokat, és beszéltünk is ilyenekről, ugye a lelkiismeret tárgykörében, hogy meg tudom nevezni azokat a tényezőket, amik engem odasodortak, hogy végül így és így cselekedtem, vagy a másik életében megnézem ezeket a tényezőket, ezek csak az árnyalást segítik, a megértést azt a tekintetben, hogy fölfogom, de nem azt jelenti, hogy jóvá hagyom. És amikor valaki lelki vigasztalást keres, akkor neki pont nem arra van szükség. Tehát ő hatalmas lelki terhet hordoz, marcangolja magát. És amikor az semmi, egyszerűen ezzel nem segítünk neki, mert hogy ne foglalkozz vele, az semmi. Nem is úgy van. És hogy ez így nem így van, mert a pszichéje pedig egy tragédiaként éli, meg egy nyomásként, egy sebként, és akkor azt hiszük, hogy segítünk neki, hogy föl akarjuk úgy őt oldozni, vagy oldani, hogy azt mondjuk, hogy ne hülyességet, nem kell ilyet érezned. Egyrészt, ha ez mégis sikerül, akkor egyrészt legalizálunk valami tragédiát, valami rosszat, másrészt pedig nemhogy nem segítjük, hanem egy olyan szintű kapaszkodó nélküli világba taszítjuk, amiben még jobban nem találja, hogy akkor most mi van. Ha ez semmi, akkor én most miért érzem magam rosszul. Tehát szépen föl kell vele tárni, hogy mennyi sok tényező vezetett oda, miért mennyiben felelős, és itt akkor a determinizmusok megint bejönnek, hogy biológiai determinizmus, családi minták, stb. De mindig ott van az ontológiai, metafizikai igazság is. És hogy szépen körüljárni, hogy ezek mennyiben áll a felelősségi kört, és akkor letisztítottuk a képet. És tisztán van ott a trágyaütötte pacának a képe, és semmi más nincs mellett, akkor azzal kezdünk valamit, és azzal mondjuk azt, hogy jó, figyelj, akkor ez itt tényleg rossz volt. De akkor most már tudod, hogy mi vezet oda, mikre kell figyelned,
hogy lehet kijavítani, nem tudom én, és akkor el lehet törölni. Tehát, hogy el lehet törölni, meg nem történté tenni nem lehet, de föl lehet oldozni. És egyébként most ezt is csak abszolút pszichológiai értelemben mondom, hogy szokták mondani például, hogy mi a francnak a gyónás is. Nem teológiai értelemben gondolkodunk róla, hanem egyszerűen azért, amiért a terapeuta is kell. A kettő nem ugyanazért van egészen pontosan, de ugye nagyon hasonló módszereket alkalmaznak, és pusztán pszichés hatása is van, hogy én valakinek kimondom. És valaki azt valahogy értékeli, mondjuk a terapeuta az nem biztos, hogy annyira transzparensen értékelheti, de rávezethet arra, hogy én magam értékeljem azt, de szembe találkozva a másik személlyel. És hogy ez pszichésen is kell. És ha kivesszük ezt a két figurát a képből, akkor egyszerűen magamra maradok az egész problémával, tehát hogy kell, hogy valaki azt mondja nekem, hogy meg van bocsátva. És akkor fogok tudni egyébként saját magamnak is. Látják, nem véletlenül mondok önöknek filmeket, mert ha másként nem tudom a picit a filozófiai gondolkodás, vagy az órán elhangzottakat megmutatni, hogy igenis mélyen közük van a mindennapi életünkhöz, akkor ilyen kitekintésekkel igyekszem, amiket tovább lehet gondolni, és ez a film is, anélkül, hogy spoilereznék, ugye végig fenntartja a szülői felelősségnek a súlyát. Nem lehet visszafordítani az időt, nem lehet a jelenlét hiányát feltölteni jelenléttel, de egyfajta, a Viskolról is beszéljünk, nagyon jó, egyfajta megértést mutat. És így mutat egy nyitottságot a másikra. És én nem akarok vele példálozni, én nekem semmi bajom vele, sőt, tudom tisztelni a munkásságát, csak kicsit, hogyan mondjam, ő most itt ki van élezve, de Alföldi jut eszembe, Alföldi Róbert, aki az apjával való kapcsolatáról mesél úgy, hogy tudják, hogy 28 éves volt talán, és akkor a Víg Színházban a féltestvére kereste meg, ott várta a portán, és akkor hogy nyilván ott voltak mindenféle érzelmi amplitúdok mind a két félben, de hogy nyilván elmondta az apjának azt, aki szinte egy intelligens ember, hogy nem kellett erre talán rádöbbenteni, érezte ezt ő magától is, hogy micsoda sebeket okozott ez a nélküle való élet, de hogy ezeket meg kell beszélni, egyszer ki kell mondani, és aztán pedig arra figyelni, hogy jó, akkor még ebből az életből mi közösen mit hozhatunk ki. Nyilván nem azt, amit egy normális apa-gyerek kapcsolatból lehet, de amit lehet, azt tegyük meg. Ezért hoztam a filmet. A Viskó, ha most a teológust kérdezi, akkor azt tudom mondani, hogy teologice nonsense, ez egy nagyon-nagyon neoprotestáns istenkép, ami, de mondom, hogy nagyon-nagyon neo, tehát még a történelmi protestáns egyházak teológiája tekintetében is egy nagyon-nagyon neo istenkép, igen, tehát sajátosan ez a, hogyan mondjam, ilyen kicsi mázva rajta pillanatéva, de egy csodálatos történet. Szerintem a könyv még jobb, mint a film. Az is itt van valahol. Például nekem volt egy kolléganőm, akinek meghalt 2020-ban 42 évesen az öccse,
Covid-ban, és 2 pici, alig 2 éves ikret hagyott, hogy kell mondani, iket gyerekeket hagyott maga után, és a Mariska nem tudja ezt feldolgozni még a mai napig. Közelebb van már ehhez nyilván, és tolakodásmentesen a Viskó című könyvet adtam neki, azzal, ami saját tapasztalatom is, hogy a könyv megvár. Hogy biztosan önöknek is volt olyan, hogy megkaptak egy könyvet, megvettek egy könyvet, netán úgy, hogy nagy elánnal elmentek, és valahogy úgy mégse tudták elolvasni, már nincs is hozzá kedvem, nem tudom, hogy gyülekezett az íróasztalon, és az évek múlva meg elkezd ingelkedni az emberre, akkor meg letenni se tudja. Hogy én azt gondolom, hogy egyébként meg a filmet látta, de mondom, szerintem a könyv az jobb. Ez nekem nagyon szimpatikus volt. Tehát nyilván, ha teológusként azt mondom, hogy teljes őrület, de mégis valahogy az Isten kép, ahogy ott ugye föláll ugye nem tudom, szabad ilyet mondani, hogy néger, nem szabad, ugye? Akkor azt mondom, hogy fekete. Egyébként meg nem értem, mert az is azt jelenti, hogyha nem tévedek, de hát mindegy. Szóval, hogy én nem tudom, tehát engem az ugyanúgy, mint a cigány szó, hogy nekem egy csomó cigány barátom van, és így lefejeznének, ha én leromáznám őket. Tehát, hogy semmi negatív nincsen, amikor tehát azért szabadkozok most, mert lehet, hogy még ki fogom 6-szor mondani, pedig nem szabadna, akkor aki miért följelentene, akkor előre mondom, hogy semmi negatív nincsen benne, csak gyerekkoromban ezt így hallottam, és ilyen bőrtípusú emberekre használtuk abszolút nem bántó jelzőként. Szóval, hogy ott a fekete, kövér, 50-es, 60-as, vagy talán több is mamitú jön az Atyaistenként, ez baromi jó. Tehát nyilván Teobice nonsense, afroamerikai. De mi van akkor, ha ő egy afrikai, de akkor afro. Tehát, hogy jó. Jó, hát ja, mindegy. Szóval, hogy Teobice nonsense nyilván, de közben meg azt ügyes eszközökkel próbálja bemutatni, hogy Isten nő, nem. Isten férfi, nem. Úgy, de csúnyán hangzik magyarul, Isten nemtelen, nem nélküli, ugye, mert a nemtelenség az úgy mást is jelenthet, és mégis megvannak benne a női attribútumok, mégis megvannak a férfi attribútumok benne, hiszen a Isten képére és hasonlatosságára van az ember teremtve. Egyébként nem olyan régen halt meg, nem tudom mondani bárkinek a neve, Cselényi István, ő egy filozófus volt, egyébként görög katolikus pap, és akkor ő kapott is ilyen kritikát a harmadik isteni szeméről, a Szentlélekről, annak a női attribútumairól írt egy könyvet, és már ilyen, hát már annyira beleérte magát, hogy már olyan állításokat tett a legnagyobb jó szándékkal, ami túlmutatott a teológia határain, aztán egy ilyen, na, de mindegy, szóval érdekes volt. Egyszer hallottam arra a könyvről egy előadás, volt is a kezemben, de nekem nincs meg. Szóval, hogy ahogy az Istent megpróbálja bemutatni, vagy az is zseniális volt, hogy ezt most nem tudom, őt hogyan szabad, ázsiai, ez így jó, volt ugye a ázsiai 40-es nő volt, ha jól emlékszem, a harmadik isteni személye, Szentlélek Isten, és hát akkor hogy igen, őt meg nőként, tehát hogy úgy értem, hogy ott az idős asszony képében a gondoskodás, a atyaiság, anyaiság jelenik meg, a 30 éves, 40-es nőben pedig a nőiség, mint gender, tehát hogy ez is nagyon jó volt, és nyilván a film nem erről szól, hanem a film arról szól, hogy
hogy ugye apukának meghal a lánya, és ezt nem bírja feldolgozni, és az Istent kéri emiatt számon. És akkor mi van akkor? Az Isten mindenható, mindentudó, jót akar, a lét ő maga, az életet ő adta, ő vonhatja vissza, ő sose vonja vissza az életet, a földi életet igen, az életet nem. Hogy akkor hogy van ez, hogy akkor miért halt meg a gyerekem? Ha valaki engedi, hogy ez a film vagy könyv tényleg hasonl rá, akkor baromi nagy, hogyan mondjam, egy ilyen szélviharba tudja vinni az ember lelkét, és én nagyon, nagyon tanácsolom mindenkinek, hogy olvassa el. És ugye ráadásul ez a tipikusan, aki nem ismerné, nem is hallott még róla, akkor ez a vasútállomásokon, ezekben a ponyvairodalmak között árult, tehát magyar kiadás és ilyen újrahasznosított papírból, és hát nem a nyelvezetében, nem a magas irodalom csúcsa, tehát tényleg a történet is érdekes, és olvastatja magát, tehát azon pillanatok alatt túl lehet lenni. Alapvetően egyébként, ha hiszik, hanem a filmek mentén már belekaptunk a mai óra anyagába, de itt valaki jelentkezett, még mondja el a véleményét, és utána akkor az lesz, hogy tartunk egy szünetet, és akkor elkezdjük rendesen az anyagot. Köszönöm, tanár úr, én csak annyit szerettem volna, hogy a Viskó azért azt kijelenthetjük, hogy az egy nehéz könyvfilm. Lélektani értelemben baromi nehéz, ezért mondtam. Nagyon nehéz. Én függőkkel dolgozom, és nálunk ez kötelező minden függőmnek megnézni. Mert hogy az Istennel való kapcsolat, az elfogadás, az nem mindenkinek egy út. Uh-huh. És ugye arra tökéletes például, és hogy akár pszichológusoknak, hogyha szabad ilyet javasolni, akkor mindenképpen érdemes. Na, látják, ezért örülök, amikor megszólalnak. Mert kiderül, hogy van a hallgatók között olyan, aki önaddiktológus? Igen, addiktológiával foglalkozom. Uh-huh. Tehát, hogy itt van a hallgatók körében egy addiktológiai szakember, aki itt az elhangzottakhoz abból a tekintetből tud hozzászólni. Illetve nem tudom, hogy most önök azért sokan vannak, és nem tudom, hogy mennyire tartanak kapcsolatot. Én, amikor online hallgattam, nagyrészt online hallgattam szociális munkát, annyiban volt kapcsolatom az évfolyam társaimmal, amennyiben a néhány jelenléti órán a lakóhelyemhez közeliekkel néhányszor összefutottunk, vagy volt egy jelenléti vizsga, és akkor egy sör mellé le lehetett ülni. De egyébként így hát láttam a neveket, egy-egy arcot, és tudtam, hogy azonnal mondom, a Viskó, a szerző nevét nem tudom megmondani. Szóval, hogy nem tudom, hogy mennyire sikerül önöknek a hétköznapokban is egymással kapcsolatot tartani, de ez is lehetne egy ilyen hozadéka ennek a 5 évnek, hogy nagyon szívesen, hogy egymás talentumai mentén beszélgessenek, és akár az adott óra kapcsán, akár az egész tanulmányai kapcsán, illetve hogyha most több alkalom lenne órára, én még ilyeneken is szoktam álmodozni, hogy a hallgatók csináljanak valamit, és akkor itt most, akkor még így elmondom, hogy szünetre mennénk, hogy amikor az első alkalommal tanítottam, akkor kitaláltam, hogy lesz egy ilyen szabad egyetem, hogy ez meg ugye nem tudom, mennyi ideig megmaradnak ezek a tantermi linkek. És akkor, hogy ezekkel lehet majd, vagy létrehozunk egy újat. Igen, köszönöm, Sarolta. Hogy és akkor ki is találtuk, hogy majd az lesz ennek a szabad egyetemnek a címe, hogy Etika Taverna, vagy nem tudom én, és akkor ennek mentén, hogy
hogy egy ilyen havonta, másfél havonta, egy ilyen interaktív, akár általam hívott előadó teljesen, tehát azért nagyjából a mi tantárgyaink mentén, de egy ilyen szabadabb témát akkor ott kivesézne, vagy pedig önök ajánlanának valakit, és ő kapcsolódna be, vagy önök tartanának egy előadást, és akkor most már ugye azóta még sokkal több hallgató került velem kapcsolatba, úgyhogy lehet, hogy a gondolat maga nem is rossz, csak mint egy könyv, hogy még várat magára, de nem biztos, hogy itt mit írunk most 2024-et, hogy nagyon sokat kéne várni, és mondjuk 25-ig elhúzni, hanem idén már, ha nem is most, mit írunk áprilist, hanem mondjuk az év második felében, de egy ilyen alkalmat összehozni, és csak ez most Éváról jutott eszembe, hogy akkor ott nem tudom én, minden általam tanított tantárgy hallgatói közül egy 4-5 a tanulmányi felelős vezetésével összebeszélnek, és azt mondják, hogy nekünk így közösen lenne egy téma, ebben az időkeretben beszélünk, bemutatjuk, fölvetjük, és még plusz van 45 perc, hogy kivesézhessük, és én azt mondta nekem erre a prorektor úr, múlt héten találkoztunk, hogy ő ezeknek nagyon örülne, és van lehetőség ezeket ilyen kreditekre átváltani. Tehát ezért is lenne szerintem érdekük. Itt még Zsuzsanna jelentkezett talán? Igen, én voltam. Csak gondoltam, okozok egy kis örömet tanár úrnak. A Szapiencián végeztem teológiát, és marhára imádom a Viskó című filmet. Úgyhogy ennyit. Jó, köszönöm. Mikor végzett a Szapiencián? Mindjárt ki kell számoljam. 5 éve, 6 éve kb. Jézus már akartam mondani a lektor nevét, azóta Ferences. Aha, igen. Tehát az ő Kb. Ennyi. Igen. Jó, nem akarom Köszönöm. ennyire személyessé tenni, de most itt tanárokat akartam kérdezni, nem akarom a többieket ezzel untatni, de akkor azt gondolom, hogy Bolbelic neve és társai, ezek mind fölmerültek. Igen. Ágoston atya és egyebek. Igen, Bolbelic párról, de meghalt az Isten meghalt az Isten adta egy pár évvel ezelőtt, de hogy megírta azt a könyvét, hogy a filozófia. És akkor a szakmán belül kicsit gúnyolták. Hát ugye az igazi mondás úgy van, hogy halottról vagy jót, vagy igazat, és hát ez így történt, hogy volt a bácsinak egyfajta öntudata, és hatalmas esze, tehát volt is mire az öntudat, de hogy amikor megírta a filozófiát, hogy akkor úgy piszkálták, hogy nagyon nagyot tettél az asztal, hogy 2000 éve vannak jegyzett gondolkodók, de még a filozófiát senkinek sem sikerült. Neked igen, valóban ilyen öntudata volt, de nagyon okos. Menjünk szünetre. Azt mondom, hogy több lesz, mint 5 perc. Fogok kiabálni, jó? Ezzel nem tudok mással önöknek segíteni, hogy könnyebbek legyenek az én nyökögéseimnek a végighallgatásai, hogy jár az óra, betartjuk a 20-10-et, de esetleg egy kicsit hosszabb lesz a szünet. Így fogok eljárni, akkor nem sokára jövök vissza.
No, én már itt is vagyok. Talán több volt ez, mint 5 perc, ugye? Jó. Szóval, akkor elkezdjük. Nagyon konkrétan. Mondtam, hogy ez így, hogy logika, ez így nem a legjobb elnevezése a tantárgynak. Sokkal inkább metafizikáról és ontológiáról kell beszélnünk. Ez a kettő is nagyon-nagyon szorosan összefügg. Most alapvetően metafizikai megközelítésekből beszélünk logikáról, hisz a logika is hát ezen tárgykörön keresztül van. A logika eszköztárát használja a metafizika, de a metafizika, hát ahogy Arisztotelész mondta, az első filozófia, tehát ez az, amelyik minden traktátust tulajdonképpen összefog. És ahogy már erről beszéltünk, biztos, hogy benne ez elhangzott, hogy a szó eredete az nem más, ugye, mint hogy meta, physis, tehát hogy itt a meta az ebben az értelemben a valamin túli, a physis pedig a természet, tehát itt a fizika az nem a iskolában tanult fizika tantárgyra vonatkozik, hanem a physisre, a természetre, tehát minden, ami a természeten túli, ami a tapasztalati valóságon túli. És hát itt nagyon fontos lesz, most erről fogunk itt hosszan beszélgetni, az empíria, tehát a tapasztalat, és az empírián belül pedig ugye az érzéki vagy a mentális tapasztalat. Hát érzéki alatt értem azt, hogy itt van ez a radírgumi, és ezt én az érzékszerveimmel meg tudom kategorizálni, meg tudom szagolni, látom, meg tudom tapintani, sőt, óviskoromban még olyat is csináltam, hogy megkóstoltam. Ezt most nem teszem meg. Szóval, hogy itt azon megy majd itt a filozófusok között a vita, hogy a tapasztalati, inkább, hogy nehéz ezt magyarul mondani, igen, tehát, hogy a tapasztalatunk az igaz képet ad-e a valóságról, így tudom ezt jobban megfogalmazni. Tehát magyarul a metafizika az magával a léttel, és azon belül pedig a létezőkkel foglalkozik, és azt is mondhatjuk, hogy a legnagyobb teljességre törekvő tudomány, hiszen tárgya a teljes valóság, a lét és a létezők, és egyben a legelvontabb tudomány is, hiszen a tapasztalatból indul ki ugyan, de a leginkább el is távolodik tőle. Tehát a teljes valóság a tárgya, a létező, mint létező önmagában, szubstancia vagy magánvaló, így is beszéltünk róla, maga a lét, és mindaz, ami meghaladja a tapasztalatot. Tehát módszere szerint akkor még egyszer a tapasztalásból indul ki, de folyamatosan elvonatkoztat, ehhez nyilván a racionalitást használja, és egyben általánosít is, elméleti jellegű és logikai módszereket használ. Kantról még nem beszéltünk, de most róla fogunk majd egy kicsit hosszabban beszélni, illetve hát ő vett föl egy olyan novumot, ami addig a gondolkodás tudományban ilyen kategorikusan nem volt jelen, aztán persze meg is cáfoljuk bizonyos értelemben Kantot. A metafizika összefüggésében beszélnünk kell, bocsássanak meg, csak közben kilátok egy ablakon, és a kisgyerek hatalmasat esett a biciklivel, és kicsit oda ment a figyelmem. Szóval beszélünk materialista felfogásról, ami nem más, ugye ezt is érintettük már, hogy tulajdonképpen a létet az anyaggal azonosítja, azt mondja, hogy minden, ami van, az anyagi jellegű, és csak a tapasztalati, tehát itt a természettudományos tapasztalatról kell gondolni, tehát csak a tapasztalatit tartja ez a materialista felfogás fontosnak.
ezt így kell megjegyezni, hogy mondom, az idealista, monista felfogás pedig azt mondja, hogy a valóságot a tudattal azonosítja. Itt ugye már sok-sok buktató van, de egyébként ezeknek mind van, hogy kell ezt így állítani, hogy ne bökje ki a szememet, de önök is lássanak engem, ezeknek mind van egyébként alapja, ugye mindig a kizárólagosság a problémai, tehát bármelyiket kizárólagossá teszem, akkor tévedni fogok. Az idealista, monista felfogásnak is van létjogosultsága, azt mondja tehát, hogy a valóság azonos a tudattal, mindent a tudat immanens, tehát ilyen belső tartalmának tart, az élre vagy valami tudati élményre vezeti vissza a valóságot. Pszichológusként fontos lesz, baromi fontos lesz, de itt kell vigyázni, hogy nehogy elmásszunk egy nagyon erős, szubjektív felfogás felé. Miért rossz ez? Ugye elhagyjuk az aura mediokritást, akkor ha akkor lesz valóság valami, ha tudatomban létrejön, akkor ugye ennek lehet etikai vetülete is. Tehát én a másik ember méltóságát nem tudatosítom, akkor a számomra nem létezik, és ezért, ha ő sérelmezi az én viselkedésemet, akkor én nem vagyok számon kérhető vele szemben. Én nem akartam taknyán tenyerelni, mint ahogy indul a bakterházban mondta az öregasszony azt a gyereket, nem volt az erőszak az órán, hanem hát valamit csináltam, de hát én azt nem tudatosítottam. Azért ugye a kettőt együtt kell értelmezni, ez a dualisztikus felfogás még meglepő, dualizmus ugye már főleg Platonnál volt szó, kicsit más tekintetben, de ugyanez a séma. Azt mondja, hogy ez a felfogás a tudat és a külvilág kettősségét vallja. A kétféle lét megkülönböztetése ebben az összefüggésben, tehát a tapasztalati, tehát ilyenkor azt mondom, hogy tapasztalati, akkor azt ilyen epistemológiai szempontból, tehát a tudományos, természettudományosan értem a tapasztalatot. Tehát a tapasztalati világ és a tudati világ azt mondja, hogy közöttük olyan erős a különbség, hogy köztük semmiféle kapcsolatot nem tart lehetségesnek. Ugye ez erre kicsit rímel Platónnak az ideatana, tehát az ideák világa és a materiális létezés. A teisztikus felfogás, ezt nem kell talán nagyon magyarázni, az ember és a világ, e tekintetben itt ember alatt értjük a tudatot, és a külvilág egymásra utaltságát és a kapcsolatát vallja. Igazából ez lesz, ha most azt állítottuk, hogy a dualisztikus az nagyon erős különbséget tesz, a teisztikus pedig megkülönbözteti a két világot, de kapcsolatot vall a kettő között. Ezt úgy is fogalmazhatnánk, hogy szintetikus felfogás, de a hivatalos neve a teisztikus felfogás, tehát az ember, a tudat és a világ, a külvilág egymásra utaltságát és kapcsolatát vallja, és feltételezi, hogy ennek az egymásra utaltságnak és kapcsolatnak alapja kell, hogy legyen. Ezért ezt keresi, a lét végső okát, amely túl van a tapasztalaton, és eljut a transzcendensig, és azt mondja, hogy a transzcendens valóságból vezeti le ezt a kapcsolatot. Tehát mi lesz az, ami összeköti? A transzcendencia, az pedig a lét maga, az a valaki, vagy valami. Tehát, hogy egyébként valóban két külön világot képez a tapasztalati világ és a tudati világ. Mondom itt még egyszer, hogy a tudatnak is van tapasztalata, de amikor külön azt mondom, hogy tapasztalat, akkor az empirikus, a tudományos tapasztalatra, tehát meg a kézzelfoghatóságra, a materiális tapasztalásra gondolok, hogy mind a kettő valóságával, egyébként mind a
kettővel tapasztalati, ilyen vagy olyan tapasztalati úton, de találkozunk, a kettő különbségét is érzékeljük, de a kettő kapcsolatban egymásra utalva van, akkor ennek mi az alapja? És az alapot, azt fölfelé kezdi el keresni, és azt mondja, hogy ott van az emberben ez összekötve. Ugye majd remélem eljutunk, vagy kicsit erről majd részletesen beszélhetünk, ugye Descartes-nál lesz majd ez a res cogitans, meg a res extensa. Tehát, hogy a res az a dolog, a valami. És azt mondja ugye, hogy a tudati valóság, meg a extensa, hogy ez a külvilági valóság. És majd Leibniznek a monadológiájáról az egy nagyon érdekes felfogás. A monász elméletéről majd fogunk beszélni, legalábbis remélem, hogy el tudunk jutni, és ha ezt Duns Scotusnak az egyetemes létre vonatkozó gondolatával vetjük össze ezt a kettőt, akkor ez egy érdekes dolog lesz. Jó, Kant azt mondja, hogy aki egyébként azt azért kell tudni, Immanuel Kant, hogy ő nem megsemmisíteni akarja a metafizikát, tehát baromira neki megy, de nem akarja megsemmisíteni, hanem inkább átértelmezni és újra megalapozni akarja, így kell az ő gondolatait felfogni. Azt mondja, hogy a metafizikának szerinte eddig nem kedvezett a sors, mert a metafizikában az ész állandóan fennakad. És ezért azt mondja, hogy nincs kétség afelől, hogy a metafizika eljárása az ilyen puszta tapogatózás, és ami szerintem még rosszabb, hogy elvont fogalmak közötti tapogatózás. Azt mondja Kant, hogy háromféle lehet kétféle lehet az ítéletünk, és az egyiket majd bontjuk, csak hogy megbonyolítsuk. Azt mondja, az ítéletünk az lehet analitikus, ezt meg kell jegyezni. Analitikus ítélet, különösebben nem is kéne ezt magyarázni, de ez arra vonatkozik, hogy analitikus az ítélet akkor, ha a mondat állítmánya csak azt mondja ki, ami az alany fogalmában benne van. Tehát az analitikus ítélet semmi újat nem tesz hozzá az eredeti tudásunkhoz. Tehát például annak okáért, hogy nem tudom, hogy minden test kiterjedt. Lehet, hogy ez egy picike kis kavics, lehet, hogy egy hatalmas nagy, nem tudom, egy dinoszaurusz, egy baromi nagy hegy, de egyfajta kiterjedtsége minden van. Mindegyiknek van. Tehát ha testet mondok, akkor feltételezem, hogy az kiterjedt. Ezt nem gondolja így az agyunk végig, hanem ez egy ilyen alapvetés. Ez egy úgynevezett magyarázó ítélet. Szintetikus az ítéleten akkor, az állítmány valamilyen újat fűz az alany tartalmához, új ismeretet ad, ezt ugye még az egyik, az analitikus, az magyarázó ítélet, a szintetikus az pedig ismeretgyarapító ítélet, hogyha így mondjuk. És akkor most kell itt egy picit figyelni, mert a szintetikusnál mond olyat, hogy van szintetikus a priori ítélet, a szóköz priori, és van a posteriori ítélet, ugye az egyik a dolog utáni, a dolog előtti, a másik pedig a dolog utáni, hogyha ez így segít, de mindjárt megérti. Azt mondja, hogy tehát ez a két fajta van, a szintetikus a posteriori és a szintetikus a priori. A szintetikus a posteriori ítélet, direkt adjuk egy kis szünetet, hogy le tudják írni, a szintetikus a posteriori ítélet az, amelyben az új ismeret a tapasztalásból, pontosabban az egyedi érzékelésből ered. Mi volt az előbbi ítéletünk? Hogy az analitikus minden test kiterjedt. Ez világos. Ebben nincsen hozzáadott új ismeret,
De hogy lesz-e szintetikus a posteriori ítélet? Úgy, hogy azt mondja, hogy az új ismeret a tapasztalásból fakad, tehát még nem nyúltam hozzá a testhez, az analitikus ítélet, hogy mindegyiknek látom a kiterjedtségét. Azért a posteriori, mert oda megyek, és megpróbálhatom a meccseket megemelni. Nem fog menni, de meg tudom emelni a kis radírgumimat, meg nem tudom micsodámat. Tehát mi lesz az ítéletem? Minden test súlyos. Mennyiben, az már egy másik kérdés. De hát a tapasztalatomon keresztül szereztem meg ezt az ítéletet, tehát ezért a posteriori. A szintetikus a priori ítélet ezzel szemben az, amelyben az állítmány kimond valamit az alanyról, amit az egyrészt nem tartalmaz önmagában, másrészt, ami viszont szükségszerűen megilleti, ezért nem származhat az tapasztalásból, hogy ezt hogyan világítsuk meg. Szóval mit mond, hogy az állítmány kimond valamit az aranyról, amit az egyrészt nem tartalmaz önmagában, de ami viszont szükségszerűen megilleti. Különben nem lenne az, ami, és ezért nem származhat az egyedi tapasztalásomból. Erre mondjuk azt a példát hozzuk, hogy a két pont között a legrövidebb út az egyenes. Igen. Jó. És azt mondja egyébként Kant, hogy nekünk ilyen a priori ítéletekre van, szintetikus a priori ítéletekre van szükségünk. Az összes többi ilyen mese, meg fogalmak halmaza. Fölteszi a kérdést, hogy hogyan lehet szintetikus a priori ítéleteket létrehozni, amely szükségszerű is, és általános is egyben. Továbbá, hogy a metafizika tételei szükségszerűek és általánosak-e. Vagyis, mit jelent ez, hogy szükségszerűek és általánosak-e? Vagyis szintetikus a priori ítéletek-e. Egyáltalán itt veti föl a metafizika, hogy a metafizika tudománya. Mert szerintem a metafizika tételei egészen spekulatívak, nem a tapasztalatra építenek, nem tapasztalatiak, tehát a metafizika szerinte ebben, ahogy eladdig az ő koráig volt, az úgy szerinte nem tudomány. Még egyszer nem akarta kihúzni a szőnyeget alól teljesen, csak azt mondta, hogy ezt lehetne tudománnyá tenni. Szintetikus a priori ítéletek megfogalmazására van szükségünk, és a metafizika hát tudománnyá válik. Mert azt mondja, hogy megismerésünk során nem a dolgot magát, ahogy az van, ismerjük meg. Erre ő mondja, ezt nem kell megjegyezni, vagy hát nem kell megjegyezni, azt mondja, én nem tudok németül, csak általános iskolában tanultam, azt mondja, ez a Ding an sich, a dolgot magát, Ding an sich ismerjük meg, hanem szerinte azt, ahogy a dolog, ahogy számunkra megjelenik. Ugye ebben azért van igazsága. Nem jó példa, de hát minden példa sántit. Mondtam önöknek, hogy egy ilyen két ajtócsúcs közepette komoly hivatalért mentem a dolgomra, és egy ajtót becsuktam magam mögött, egy ajtót ki akartam nyitni magam előtt, de közben nem volt semmiféle fényforrás és ablak, mert olyan kis folyosó részlet ez, és akkor ott voltak a salgópolcokon a sok-sok hülye ügyirat, amit úgy nagyon szívesen elvinnék begyújtósnak édesapámnak, de nem tehetem meg, és akkor egyszer csak egy ilyen sötét alak az ott engem elkezdett megijeszteni, és én teljesen meg voltam győződve, hogy a Balázs nevű kollégám az. Azt állítja Kant, hogy mi ezzel csapjuk be magunkat, hogy ilyen áltudományos ítéleteket hozunk, de semmi más nem volt,
mint a küszöb alatt mégis beszűrődő fény által, az ügyiratok által a sötéten belül vetett még sötétebb árnyék, és én azt a Balázsnak hittem, és ártó szándékot véltem felfedezni, és jól megboxoltam a sötétet. Ugye ez volt az, ami ahogy számomra a dolog megjelent. És nem a dolgot magát. Nem jó példa, de nem a dolgot magát. Tehát most itt nézegetek ki, bámulok az ablakon, ott megy a cillamos, és hogy én csak látok egy ilyen sárga eszközt tele emberekkel, de úgy, ahogy az van, hogy az ott hogyan veszi le az áramot, meg minden kutyafülét, amitről hány kiló pontosan, gramra, micsoda, 1 kilométeres sebességgel, mekkora csontrészletet tud bennem, milyen erős fájdalommal összetörni. Tehát, hogy a dolog maga az bonyolult körülményeknek az összetettsége, és azt nem tudom megismerni, csak hogy a dolog számunkra megjelenik. Azt mondja, hogy mi a dolgokat, tehát egy sajátos szemlélettel, ilyen a priori kategóriákkal látjuk, kvázi egy szemüvegen keresztül, ezért soha nem ismerjük meg a dolgot magát, hanem ahogy az mutatja nekünk magát. Ezért szerinte ez egy ilyen látszattudomány. És fölvet egy olyat, és ez nagyon fontos, hogy szerinte a metafizika tételeinek megalapozása az csak az erkölcs felől lehetséges, és kitűzte az zászlajára azt, hogy neki tehát arra kell törekednie, hogy lerontsa a tudást, hogy pontosan, hogy nem, hanem hogy ez a szemlélet mond ilyet, hogy le kell rontani a tudást, hogy helyet szerezzen tulajdonképpen a hit számára. Itt nem a vallásos hitre gondol, hanem a dologról alkotott hiedelmünkre. Azt is mondja, hogy meg kell állapítani a megismerő alanyban. Tehát most az lehetek én is. A megismerő alanyban lévő feltételeket, mik ezek? Az én ingyenesen idehozott a posteriori és a priori ítéleteimet, szemüvegeimet. Tehát meg kell határoznunk, hogy a megismerő alanyban milyen a priori szemléletek vannak, de ezeket ő is, és szerintem nekünk is azt kell, hogy tegyük, hogy ilyen formális összetevőként kell értékelnünk, és ő nem vizsgálja a megismerő alany magát, sem a megismerő folyamatot, és sem a megismerő alany részvételét a folyamatban. Így tulajdonképpen ő egy mechanisztikus módon szemléli a megismerést, ami, látják, ő egy ilyen összetettséget vár el tőlünk, de ő maga is egy ilyen nagyon sablonos mechanisztikus szemléletet hoz. És ugye azt mondja, hogy mi tulajdonképpen viselünk egyfajta szemüveget, amivel nem tudjuk látni helyesen a dolgot magát. Na jó, csak ő ezeket a megállapításokat egyfajta szemüvegen keresztül tette. Tehát, hogy azt azért úgy nem igazolta, hogy én másik szemüvegen keresztül látom a világot. Szerinte tehát a tudományban csak az egyértelműen meghatározott és világosan definiált fogalmak használata engedhető meg, és a fogalmak létrehozása, tehát ezeknek a világos fogalmaknak a létrehozása csak az érzéki tapasztalásra alapozhat. De gondolják meg, hogy ez azért botor dolog ilyet kijelenteni, mert ez talán csak a természettudományokban lehetséges, meg mondjuk a logikában. És itt most a matematikai logikára gondolok, elsősorban, de minden, ami logika, bár ott is elég kérdéses. Tehát, hogy azt mondja, hogy ezeknek a világosan definiált fogalmaknak a létrehozására csak az érzéki tapasztaláson keresztül lehet alapozni,
De hát hát már mennyi olyan szempontunk van, amit nem tudok mérni. Tehát pszichológiai fogalmakat kell alkotnom, de azokat nem minden esetben tudom gramra, súlyra pontosan megmérni. Tehát azt mondja, hogy tulajdonképpen semmiféle megismerésünk, ami ezen túlmutat, nem érvényes, mert csak a jelenségre vonatkozik az a priori szemlélet miatt, de pontosan ezért van az, hogy de akkor ebben az esetben az ő megállapításai sem igazak, hiszen ezeket ő is egy ugyanolyan sajátosan a személyére vonatkozó a priori szemlélettel alkotta meg, vagy hozta létre, úgyhogy itt vele szemben ezt a kritikát fogalmazhatjuk meg. A logikai pozitivizmus, ezt is jegyezzék meg, a logikai pozitivizmus, vagy más néven neopozitivizmus metafizikával szemben alkotott kritikája pedig az, hogy a neopozitivisták szerint csak azok a tételek fogadhatóak el, amelyek az érzéki észleletekre, tehát érzetadatokra alapoznak, vagy ezekhez vezethetők vissza, vagy azok, amelyek a formális logika és a matematika tételei. De hát itt megint hiányoznak az élet egy csomó területe hiányzik. Minden más szerintük ellenőrizhetetlen, képzelgés vagy költészet. Tehát, hogy tök ügyes volt ez az Arisztotelész, meg Platón, tök jó ezeket olvasgatni, de ez tulajdonképpen egy eszmetörténeti költészet. Tehát tehát az empirikus verifikáció elve szerint, csak hogyan rövidítsem, vagy tegyem ezt érthetőbbé, az empirikus verifikáció elve szerint csak az a kijelentés fogadható el, ami visszavezethető, érzékileg észlelhető tényekre. Ezeket hívjuk egyébként bázistételeknek, vagy protokolltételeknek. A metafizika kijelentései pedig, hát mivel nem ilyenek, ezért a neopozitivisták szerint ezek nem fogadhatók el. És szerintük a filozófia egyetlen feladata az, hogy a nyelvet logikailag elemezze. Minden más kérdés a többi tudományra tartozik. Mit jelent a többi tudomány? Főként a természettudományokra. Egyébként a nyelvfilozófia ez egy csodálatos terület, de ugye itt megint hoz vagy hát ez a neopozitivisták megint hoznak egy szélsőséget. Az ő kritikáikat viszont azzal támadhatnánk meg, hogy a verifikációs elv az sem empirikus, sem nem pusztán, tehát sem nem csak empirikus, és sem nem pusztán logikai, tehát akkor az miért lenne érvényes? Tehát ugye azzal a fegyverrel tudunk szembeszállni velük, amit állítanak hasonlóan Kanthoz. De meg az alapelv, ugye? Tehát az alapelv az maga metafizikai. Ha ez igaz, akkor mégiscsak van metafizika, illetve hát a természettudományban is vannak elméleti tételek és hipotézisek, amelyek érvényesek, de nem felelnek meg a verifikációs elvnek, az érzékbe éli tapasztalás elvének, és hát akkor azok sem léteznek, vagy akkor a természettudomány is csak egy költészet. Tehát akár most gondoljanak a Darwinra, vagy a tehát az evolúciós elméletre. Bizonyos tekintet, mind a mellett, hogy a természettudományon belül van ennek kritikája. De most úgy általában, mint olyan, létezik, és tudjuk, hogy bizonyos szempontból, nem tudom én, támadják, meg nem tudom, de azt mindenki elfogadja, hogy evolúció van, evolúciós folyamat van. Hogy pontosan úgy van-e, ahogy az Darwin leírta, meg annak mik a hibái, ez egy másik kérdés. És ezt is lehet mérni konkrét
eredményekkel, vagy hát hogyan mondjam, lehet adatokat vizsgálni, és igazolható az evolúció, de az evolúciós elmélet, de az még mindig csak egy elmélet, tehát hipotetikus. Tehát akkor az is csak egy költészet lenne, még ha mérhető is. Egyébként csak egy kitekintés, egy félmondatos kitekintés Darwinról, hogy a darwinizmus, mint olyan, az egy tudomány. Azt nagyon sokféle kritika alá lehet vonni, de azért nem kell keresztre feszíteni Darwint, hogyha az ő evolúciós elméletében hibúcia adódik. Van ilyen a tapasztalati tudományokon, vagy tehát igen, a kézzelfogható a materiális tudományokon belül, és túlzhat hiba a számításba. Az a probléma, amikor Darwin elkezd filozofálni, mert egyébként meg csapnivaló filozófus volt. Tehát kiváló természettudós, a maga korában értelmezendő, de csapnivaló filozófus. Tehát igen, tehát így akkor jobban értik, hogy nem Darwint akarom bántani, hanem az evolúciós elmélet az egy természettudományos gondolkodás, a darwinizmus meg egy izmus, ami egy ilyen keverék filozófia, ami önmagának ellentmond. De mondhatok mást is, nem értek hozzá, abszolút nem értek hozzá, de ilyen például az energia megmaradás elve. Hát ez is egy elv, egy hipotetikus elv a természettudományon belül. Mégis lehet vele operálni. Tehát mondtam, vannak ezek a bázistételek, vagy protokolltételek, ezeket ilyen tiszta megfigyelési tételnek nevezik ezek a neopozitivisták, márpedig nem lehet ilyen tiszta ismereteket szereznünk, mert nincs előzetes értelmezés nélküli megismerés. Tehát, igen. Na, mivel is kell nekünk foglalkoznunk? Föl kell tennünk olyan kérdéseket, hogy van-e a létezés a mindennapi létünkön kívül, nem az UFO-kat fogjuk kutatni, hanem filozófiai értelemben. Vajon a mindennapi életünk egyáltalán valódi létezése? Aztán, ha van ilyen, mármint hogy a mindennapi létünkön kívüli lét, akkor annak van-e a kettőnek, és milyen a viszonya egymáshoz? Mi az egyetemes, és mi az egyetemes, és mi az egyedi? Mi a tudás, és mondjuk ebből az előbbi vitából is látták, hogy mondjuk mi az, ami ebből igazolható. Igazolható-e az, hogy az elménk tabula rasa? Tehát egy ilyen tiszta tabló, vagy milyen lap. Van-e okság, és hát nem tudom, van-e célokság, van-e célszerűség? Ilyeneket kell még végigvenni. Egy pillanatra, bocsánat, meg kell nézni a telefonon, az érdekel, hogy önöktől jött-e valami. Jó, nem. Jó, ilyeneken kell elgondolkodnunk, hogy lehet-e, tehát igen, ez most abszolút megközelíteni, hogy önöknek hogy lesz fontos a maguk tudománya szempontjából, de nagyon fontos, hogy például lehet-e igaz kijelentéseket tenni az empíria a tapasztalás számára hozzáférhetetlen dolgokról. Hát önök persze, tehát vannak pszichoszomatikus dolgok, azért tanulják az ilyen kis mondják, csapok, meg mik vannak a szemünkben? Csövecskék, vagy nem csövecskék? Mik azok? Olyan régen volt nekem. Értik?
az hát, hogy nem csövegcsapok, hát a csövegcsapok az lehet, hogy vannak, de pálcikák. Na igen, mi a pikuláért kell ilyeneket tanulni, mert vannak lelki és mentális folyamatok, amik hatnak ezekre tehát a testi valóságunkra, illetve fordítva. Tehát most levágják a lábamat, az egy krízis nekem, és ez okozhat mentális, pszichés elváltozást. Illetve fordítva is, tehát ha én most nagyon-nagyon nem szabbarbár, hanem csak barbár módon fogalmazva azt mondom, hogy teljesen ennél is jobban itt bekeveredik nekem valami, akkor valószínűleg egy idő után lesz annak testi vonzata is. És akkor föl kell tenni a kérdést, hogy létezhet-e, lehet-e igaz kijelentést tenni, tehát azokra a dolgokra, amik a tapasztalás számára hozzáférhetetlenek. Itt többféle megközelítés van, a retorzív következtetés, ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a saját érv visszafordítása. Van egy ilyen, ezt jegyezzék meg, hogy a retorzív következtetés. Például a senki sem tehet igaz kijelentéseket az empíria számára hozzáférhetetlen valóságról, ez egy tétel. Az előbb mondtuk ki. Tehát most mondjuk ki. Senki sem tehet igaz kijelentéseket az empíria számára hozzáférhetetlen valóságról. De ez ugye csak akkor igaz, ha tudjuk, miről lehet és miről nem lehet igaz kijelentéseket tenni. Tehát kell lenni egy elméletnek, ami alapján eldönthetjük, hogy mi az igaz és mi a nem igaz. Vagyis akkor már rögtön vannak az empíriától független kijelentéseink. Hiszen azt kimondtunk egy tételt, de hát ez az empíria alapján mondtuk ki? Nem. Hanem egy hipotetikus alapon. Jó, ugye azt mondják a szkeptikusok, hogy semmiről nem lehet igaz véleménye. Hát ennek már önmagában egy igaz véleménynek kell, hogy legyen, nem? Tehát akkor már van valamiről igaz véleményem. Tehát ezek ilyen önmagában harapó kígyók. Ezért mondjuk ugye a saját érv visszafordítása. Tehát ugye nem tudom, én hallgattam, hogy valakinek itt beletapostam, vagy sokaknak a lelkébe, itt említettem egy magyar ilyen lelki írót, vagy ilyen nem tudom micsodát, és akkor mit is akartam, egy konkrét mondata volt, tudom, talán Hernál Judittal, vagy kivel beszélgetett, de ami 25 éves felvétel, és akkor, hogy semmi nem valóság, azt hiszem. De hát ilyen közhely volt ez inkább, hogy semmi nem valóság. Vagy igen, és akkor így elgondolkodtam rajta. Szerintem ilyen 14-5 éves lehettem, tehát baromi régi a felvétel tényleg. És akkor hát semmi nem valóság, akkor ez a megállapítás, hogy se valóság, barátom. Tehát, hogy ezzel azt akarom mondani, hogy ezek ugyanilyen retorzív, tehát a retorzív módon megtámadható kijelentések. Vagy nem tudom én, ha valaki azt állítja, hogy van szabad akarat, akkor arról akarunk meggyőzni, igen, tehát ez ugyanez, hogy most, hogy valaki azt állítja, hogy van szabad akarat, van, aki azt állítja, hogy nincsen szabad akarat, de azt állítom, hogy nincsen szabad akarat, akkor mégiscsak feltételezem, hogy neki van, mert szabad akaratával fogja elfogadni azt, hogy nincsen szabad akarat. Jó, tehát, hogy ezek az elején még ilyen butaságoknak tűnnek, de aztán talán az előző kurzusból láthatták, hogy mindig vissza fogunk ide kanyarodni, tehát látszólag felesleges szócséplések ezek. Aztán, arról is kell beszélnünk, ami észszerű, hogy az észszerű dolgokról. Hogy ami észszerű, az akkor önmagában azt is jelenti, hogy nem tagadható. Ez a második ilyen szempontunk.
Ez szerint egy tudományos tétel akkor igaz, ha meg tudjuk mondani azt is, hogy mikor nem igaz. Tehát, hogy mikor hamis. Ezt nem kell tudni, de ezt nevezzük falsifikációs elvnek. Azonban a metafizika tételeinél ez nem alkalmazható anélkül, hogy önellentmondásban ne keverednék. Mert például tudjuk, hogy nem tudom én, a víz 100 Celsius fokon forr. Ez a tétel igaz, és be is tudjuk bizonyítani, de azt is, hogy mikor nem. Tehát, hogy 60 és 70 fokon nem fog forni a víz. De le tudjuk mérni, hogy 60 vagy 70 fokon. A metafizika kijelentéseinél tulajdonképpen nem tudjuk megadni azt, hogy mikor nem igazak ezek a tételek. Tehát mikor van az embernek olyan kijelentés, amikor nem tud a létezőről és a létről, vagyis az ember mikor nem tud hát tulajdonképpen igen, a saját létezéséről. Jó, itt aztán mondhatnánk, hogy ilyen az álom, de az egy más víz. Tehát, ha a metafizika tételei észszerűek, de nem mondható meg, hogy mikor hamisak, attól még nem tagadhatók, vagy nem feltétlenül tagadhatók. Hogy ez kicsit közelebb kerüljön önökhöz, úgy kell ezt elképzelni, hogy az ember minden kijelentésében tud a létezőről és a létről. Tud a saját létezéséről is. Tud arról, hogy a kijelentései és a valóság alapvetően megegyeznek. És a kijelentései helyjel közzel, de legalább elvileg képesek az igazság megragadására. Azt mondtuk, hogy lehetséges az empírián túli valóságról is igaz kijelentéseket tenni. De miért lehetséges ezek? Azért, mert tudunk a valóság szerkezetének szükségszerű, meg általánosan érvényes mozzanatairól. Tehát van tudásunk önmagunkról, és van tudásunk a létről, majd itt analógiáról, meg ilyenekről fogunk beszélni. Rendelkezünk létre megértéssel. Tehát fölfogom, hogy vagyok. Akkor abból fog következtetni a létre általában. A kettő összefüggéseit is értem, vagy tapasztalom, empirikusan, vagy tapasztalati mi ez? Érzéki empíriával és tudati empíriával, és egyáltalán rendelkezek a lét megértésének képességével, nem egészen az átértésével, de az, hogy a lét mint olyan van. Jó. A lét különböző szempontjairól fogunk beszélni. A lét állításáról, mint olyanról, az egyetemes létfogalomról, az egységről és sokaságról, a lét igazságáról, a lét jóságáról és szépségéről. És akkor 18:52 van. Igen, szerintem a mai órában ennyi fog beleférni, és azt hiszem, hogy a következő órán el tudunk jutni, mármint hogy a következő alkalommal el tudunk jutni olyan tételekig, amiknél, ha visszagondolnak erre az órára, akkor ezek az itt elhangzottak már nem lesznek ilyen levegőben lógó, immediás részbe dobott gondolatok, hanem elhelyeződik önökben. Tehát most az alapozás megy, még nem tudják elképzelni, hogy milyen lesz a ház, de ott már a falakat fogjuk húzni, és akkor megértik, hogy miért beszéltünk itt retorzív tagadási módszerről, meg nem tudom én,
Kant kritikáiról és bármiről másról. Most akkor 53 van, akkor én azt mondom, hogy egészkor találkozunk. Ugye nagyjából az előbb is ilyenkor mentünk el. Jó.